Szeretettel köszöntök mindenkit a csatornámon. Szevasztok, szombat dél, 1 óra 5 perc van, és nemrég hívott fel Car Classic Zoli, hogy elkezdtek dolgozni azon az autón, melynek tulajdonosával annak idején még én futottam össze Vácot, és hát eléggé gondban volt a kocsival már hosszú idők óta, és javasoltam neki, hogy vigye el a Zoliékhoz, mert hogy hát láttak már hasonlót, meg ilyet is, és most elkezdtek rajta melózni, úgyhogy úgy gondoltam, hogy érdemes kiugrani hozzájuk erre a pár percre, és mutatni nektek egy elég érdekes szerkezetet, melynek megújulását remélhetőleg ugyanúgy követjük majd végig, ahogy a 911-es Porsche-jét is, melynek tetszét láthattátok a Speedzone-on, meg a kis videóját nálam, úgyhogy irány itt az Óbuda autó, és rögtön jelentkezünk Car Classics Zoliéktól, azaz Bódi Zoliéktól, ahol az autóipar egyik méltatlanul elfeledett, ám nagyon szép kis darabkáját, nem is elfeledett, inkább csak mellőzött darabkáját mutatom meg nektek, és hát elbeszélgetünk arról, hogy milyen gondok tudnak lenni még a leghíresebb olasz sportkocsi gyártó termékeivel is. Főleg, ha ilyen youngtimer korba léptek már. Check it. Na hát itt a delikvens. Tadidadi, the prancing horse. Itt meg van a Zoli. Hello, szia! Összefújt minket megint a szél. Hát jól látjátok, itt fönt az emelőn, bár innen még nem mindenkinek evidens, de majd oldalra lépek. Ez egy 355 F355 Berlinetta, egy gyönyörű, ahogy kell, Ferrari piros színben. Mi is van itt? Mert mondta a srác, hogy ő az évek óta szív vele. Hát igen. Úgy volt, hogy ezt azt hiszem te találtad, nem? Egy raktárba. Na, Vácon találkoztam a Chris-szel, mentünk valamit megnézni, és ott volt a srác, mondta, hogy mindig is dumáltunk a kocsiról. Hát át sokáig egy szerelőnél, úgy volt, hogy kompresszióhiányos az egyik henger, aztán úgy általad megtalált minket, kimentem megnézni, babráltunk, nem volt benne víz, nem volt benne olaj, annyi, amennyi kéne, de végül is odafajultunk, hogy beledobtunk 8 gyertyát, és akkor jár. Elengedett, hogy meg tudjuk mutatni, vagy persze, először igen, alulról? Először nézzünk majd be alul, mert igazából azért van itt a kis autó. Hát ugye a szerviz azért ezeknél relatív sűrűn van. És itt az állt egy szervizben az egy év volt, 13 hónap. És akkor mondjuk el egy kis típusismertetőt. Igen. Ugye? Mert ez igen. F355 Berlinetta. Hát a Berlinetta. Igen, a Berlinetta ugye azt jelenti, hogy kupé, zárt karosszériás. A GTS volt ebből a kivehető tetős. Nézzétek meg, milyen gyönyörűen burkolva van. Ezt akartam is mondani. Az egész ahia. Az is az övé? Lerakja? Az is az övé már? Aha. Ugye az egész autó, nézd meg, le is tudom, mert ez jön. Úgy van, hogy ez az alja konkrétan. Igen, ez a hátuljának az alja. Igen, meg még itt egy kicsi ilyen. Vedd csak észre a kis hűtős alukat? Ott. És akkor így meg ott is. Ugye egyik a forgattyús, vagy egyik a váltót hűti, a másik pedig ugye a fékekhez viszi a levegőt. 1995-ben mutatta be a Ferrari ezt a gyönyörű autót. Ugye ez volt a kicsi Ferrari, mégpedig azért hozták ki, a 48-os az nem volt a magánemében rossz autó, de rengeteg problémája volt. És ugye amikor a Honda kihozta az NSX-et, akkor mindenki a fejéhez kapott, hogy megcsinálták a mindennap használható sportkocsit, és a Ferrari is akart egy ilyet. A Pininfarina dizájnolta amúgy, nagyon-nagyon szép, klasszikus, az oldalán ott is van. Szebb lett, mint a 48-as, és szebb lett, mint az utódja szerintem, a 360-as, az nagyon el lett rontva. Ez egy klasszik, gyönyörű, szép Pininferrari. Ugye először ez a Berlinetta jött ki, a zárt tetős, megyek is erre, mutatom, illetve a GTS, a targa tetős, nézzétek meg ezeket a gyönyörű fégeket, a kis Ferrari logó, szelep sapkát. A utcán nem parkolnék vele, mert annak lába kér. Illetve
Azt kell még róla tudni, hogy egy fém monokok, meg a hátulját mutassuk meg, az nem, nagyon szép, egy fém monokok köré épül, nézzétek meg, hát ennél klasszikusabb Ferrari-seg nincs a földön. Kicsi Ferrari sokan alábecsülik, pedig amúgy egy nagyon-nagyon jó autó, és az F1 Berlinette ugye azt jelenti, hogy ebbe a akkoriban 6000 fontos Ferrari-ért kapható, világon elsőként széria autóban használt, füllel váltható, váltófüles automata dolgozik. Igaz, még csak egy kuplungos, azt 89-ben használta a Ferrari a Forma 1-es csapatnál egy hasonlót, és 95-ben kezdték el berakni ebbe az autóba. Oh, nézd meg, itt azért még a Carteren is látszik. És amúgy, amit ott néztünk, alul a Venturi igen, csatorna. Csatorna, az ide, itt a vége. Tehát ideig kihozzák. Az egész autó egy az egyben le van. Ott lehet látni, az első keréknél indul. Végig le van burkolva. Totál, mint az F1. Figyelj, ezért ki van találva ki? Ez? Ki van ez mocskosul találva? Annak idején ugye maga a motor is, amit majd megmutatunk, hogyha leengedjük, maga a motor is az ötszelepes hengerfejjel, az is a 12 hengeres Forma 1-es autóból jött. Itt van, gyere alá. Itt van az egész, nézd csak. Amúgy most... Az is a Forma 1-es autóból jött, ugye 3500 köbcenti, 375-380 lóerővel. Ugye a mondás szerint ugye a legnagyobb liter teljesítményű motor volt egészen a McLaren F1 megjelenéséig. És hát jól látjátok, hogy így van bepajszerolva. Ez itt a fémmonokok, ott ér véget, ez maga a kabin, innentől idáig. És itt van ez a szelvényekből összehegesztett, vagy idomokból összehegesztett térhálós váz, ami tartja tulajdonképpen a motort, na és ez szokott elrohadni az összesnél, ezt mondtam neked az előbb, hogy ez mindegyiknél rohad, mert nagyon egy pára csapda. És ugye a motor meleget csinál, de amúgy ez... Ez még egész egyben van. Itt az a mázli, hogy ezt az autót nagyon sokáig elrakták, tehát ez külföldön is tárolva volt, és hát ugye most itt állt egy szervizbe, várta, hogy megjavítsák, de legalább szárazon volt bent. Igen, és nem, tehát hogy mondjam, nem ette meg az idő. Ez egy nagy típus hibájuk amúgy, hogy ez teljesen frankó, másik, hogy a kettős tömegű alul nyomja ki ott az olajat, illetve ezeknél az automata váltósoknál a váltó szivattyú szimeringje szokott baszakodni. Ez egy alapszekvenciális váltó, amire ők rátettek egy ilyen... Ez egy egykuplungos. Igen, egy egykuplungos, de egy motor helyettet tulajdonképpen. Igen. Amúgy, ha itt benézel, ez a luk, mert itt ez, majd ott megmutatjuk, itt a tank van. Ez az üzemanyagtartály helye és itt. Innen tudsz. Most vezérlést kétféleképpen lehet csinálni. Az egyik, hogy kiszereled motor, váltó, futómű, egyben mindennel jön. A specialisták amúgy a tankkal kezdik. Azt mondják, hogy vedd le a tankot, mert akkor látod hogy eleve ezt is, hogy néz ki. Igen. És ha kell, akkor vagy tudod javítani. Gyönyörű, ahogy nézzétek meg a vezérlést, meg ugye 3 évente vagy 50 ezer kilométerenként kell cserélni, és hát nem egy egyszerű dolog, de hát egy fantasztikus motor. 40 szelep, V8. 8800-nál éri el a teljesítmény maximumot, és 6000-nél a nyomaték maximumot. És ez úgy néz ki egyébként, hogy itt most a vezérlés és minden. Tehát, mert amúgy a 3 évente ott benne van az olajak, a fék, a tömítések, fék, minden, az összes minden üzemanyag, tehát tényleg, ami van benne, folyik, fagyáló, de most amúgy is ugye mindent lecserélünk, és akkor előről, hajrá. Ja, és bocsánat, klasszikus autóépítésről van szó, hosszában van ott az V1-ik, cylinder bank, hengersor, ott meg a másik, és szépen hosszában van a motor, és itt van aztán a váltó. Igen. Gyönyörű, gyönyörű termék, és igazából ezek azok a bajai, amik szoktak neki lenni. Amúgy 1400 kiló, a Pinin, az igazi. Van egy barátom, aki csak Pininre esküszik. Innen látni a kilincs, mert amúgy kívülről nincs rajta a kilincs, ez a kilincs. És hát nézd meg, hogy igen, és hát így, ez volt már amúgy a régebbieknek is ide volt dugva, de tudod mi a... Várjál, csukjuk be. Ez a vonal. Ez, ami az F40-nél jött 1987-ben. Aha. És ez azóta megvan a Ferrari-nál. Meg a Zsuk Index. A kis csöses index. Ez egy nagyon-nagyon jó kis kocsi. Soha nem tudták pontosan megmondani, hogy hány lóerős, mert vezérléstől függ. Ez azért jól néz ki, ha van egy ilyen, nem? Az nem szar. Az nem szar. Hát igen, ez az állás, tudod. De hát ezeket majd mind
Meg hát menni kéne vele. Most jöttünk vele 30 km-t 2 év alatt. Már most így lehet fogalmazni. Hát azért vagyunk itt, Zoltán, hogy végigkísérjük a megszület újjászületését, meg újhodását, úgy, mint a 911-esnek. Igen. És a végén ezt meg majd megszólítjuk a driving campbe. Nézd hát, meg ide, gyönyörűen ide hozzá. Nézd meg, mennyire bordázott a sárvédő betét, hogy itt kapja a levegőt, a hátsó fék is. Nézd meg, végig onnan jön be. 6000 fölött megszólal ő is. Sőt, most majd ott megmutatjuk, hogy lesz rajta egy sportom. Egy kipufogót kapott, egy új dobot, igen. Meg azért nézegetem, azért ritkán látok ilyen. Nem nagyon megbecsült darab, pedig csak alig 11300 készült belőle. Soha nem volt bele például Stradale. Csináltak belőle kupasorozatra autót, de kapni nem lehetett. De ezek azért egy ilyen, meg hogy kinyitod az ajtót, hát Lukas, ahó. Igen. Azért ezek, hát mert ezek... ugye oda kell az AR. Így van. Hogy kapja a motor. Figyelj, bármennyire de is kicsi... kell. Bármennyire... Milyen szépen csukódik. Ez egy nagyon jó állapotú darab. Ez egy jó állapotú darab. Én ennél csak bekelbát láttam, nem mondom őszintén. Figyelj, semmi nincs rajta elpusztulva. Ami nézzétek volt, meg, ugye... innen látszanak, látszik az óriási hűtő. Bocsánat, hogy beleugattam. Ja, igen, ami hátul belül. Ami hátul van. Ott azért az egyik, ugye egyik elemet már megjavítottuk, meg a felnyel volt lehúzva, ilyen szépség tapaszok, tudod. De hát annyira alacsonyan van engedve, mert amúgy egy állítható futómű van benne. És le van engedve, egy picit fogunk vele visszajönni, meg majd helyrehozzuk, mert Magyarországon ez nem használható. Látszik is azért a padló levezen, hogy egy párszor már odaért. Igen. Ami azért nem jó, mert ugye... Nincs már sok visszavált. Hátul van az olajkárter, itt meg van a motornak, és hát ez annyira azért nem jó. Ez drága tud lenni. És viszont nézd csak meg, hogy ilyen szivacsos betét van. Minden, de leengedjük, megnézzük belőle, meg a motor azért... Na. Ja, hát az éri, éri. Az nem lesz ki rossz. Áj, de szép kocsi ez. Mielőtt nincs alatt. Jelentős. Igen, ne törjük össze. Tudod, biztonság technika, ha emelőt kezelsz, mindig nézzél körül. Nézzétek meg ezt a gyönyörű csirkerácsot itt. Annyira szép az egész. Sokkal szebb szerintem, mint a Modena volt, ami utána jött a 360-as. Szalámiba vágva, ahogy kell, ott van. Olasz. Na akkor jön le. Jöjjön. Hátsó oldalsó. De nézd meg, bazzak, belenézel ebbe a hullámba az oldalán. Hát hülye vagy. Ez még a 328-asról jött. 70-es évek, ez. Tiszta erő, nem? Nagyon-nagyon szépen kívánt a lányom. Igen. Hátsó szélvédő, totál kanyar. Igen, és az egybe van? Egybe. Ez egy egybe szélvédő, így hátul. Biztos kell hozzá az üveggömbölyítő kalapács tőle. Az üveggömbölyítő kalapács, meg készpénz. Nyújj be a kis ablak mögött is, ott is megy be a ájjel. Itt is kapja a levegőt, és az egészen a szívósor felé jön. Igen, már nem, itt mindjárt begyúlok, már mondjuk be is nézhetsz itt, hogy az belül. Azért ez a klasszik, vörös. Bézs, igen, ez a vörös bézs, ez nagyon. Mindenki harapja. A belsejébe tud még a műanyag borzasztóan ragacsosodni. Ugye onnan tudod, hogy ez egy késői, hogy már nagy kormány van rajta. Meg az 5-2-es Motronic. Sajnos talált egyébként. Nem hiába. Értesz hozzá, érdemes lenne ebben foglalkozni, nem? Lehet, hogy ebből tudnék pénzt keresni, igen. Ragad. Igen, ez az a baj, újra szokták fényezni, tudod, ugyanúgy, mint... Itt van, nézd, ez Ferrari darab itt a térdemen, mert ugye a ragad a izé is. Ugyanúgy, ahogy a 456, ne ugyanúgy meg kell csinálni. Meg, és a belső gombok is ugye... Már mindjárt megnézzük azt is. Föl vannak egy picit, de ott van még egy pár érdekesség, ugye a váltó ez az, de azt majd belülről. Szóval itt van. Ja, és bocsánat. Alu. Alu minden, az. Alu. Alu minden, illetve... kompozit műhely. Kompozit, alul. Na, hát akkor megérkeztünk. F129, azt hiszem B volt a motorkódja ennek a kis motornak. Hengerenként 5 szelep, 3,5 literes űrtartalom, rettentő magas hasznos fordulatszámtartomány, és hát nézzétek meg, itt a két, ott kapja az egyik a levegőt, ott a másik, két légszű. Igen, és onnan az alatt. Föntről a hűtött levegőt. És nézzen, gyönyörűen be van oda tolva. Lengéscsapítók is. Szabályozható, mármint tehát gondolom a keménysége. Igen, ez egy nagyon fontos dolog volt nekik, ugye az NSX után, hogy lehessen egy ilyen feature. Ez akkor jött be nagyon. Igen, ott van. Na, jaj, de gyere.
Figyelj. És azért a régi márkák, hallott, PPG. Az. Nem? Amikor az. Autokolor van most, meg mit tudom, de azért ő már akkor ott volt. Ajaj. A Shell, Clico Shell. Tehát ott van mindennek a, minden nagy cég. Na figyelj, ezt... Ez ilyen. Igen. Lehet fikázni, hogy itt ott slendriánul van, megcsinál minden, de azért baszki. Hát, azért. És tudod mi a jó ebben? Én azt mondom a tulajának is, mert igazából használod meg minden, és ez egy dolog. De amikor remész a garázsba, és ránézel. Az azért, ez gyönyörű ez a kocsi egyébként. Tényleg a formája. Állapotra is nagyon szép. Hát, tudod, ezek az apró, minden. Egyébként ez. Egy béna lemez, de itt műalkotás. Mert az olasz tudja. Igen. 4-5-6-nak a lápája, tudod, az is hasonló, csak ugye az egybe van. És ezek meg külön. De hogy minden úgy vissza-vissza köszön, szóval, hogy nem tudom, azért így ránézel egy ilyenre, az egy gyönyörű. És hát figyelj, énekel, amikor megy. Azért ezt tanulítatom. Igen, azt, ugye ez már egy kései, mert mondtad, hogy egyrészt a légzsákos kormány, meg ugye a 5-2-es motronike uh-huh. van, a 2-7-es volt a korai, és az 5-2-es azért jobb, mert amiben a 5-2-es van, abban már nem bronz a szelepvezető, hanem fém. Ugye azok szoktak elkopni, és rettentően ette az olajat a régebbi. Uh-huh. Ennél gondolom szintén van valamennyi olajfogyasztás, hát mert sokat állt. Most nem tudjuk, de igen. Hát van néha egy kis erőfüst, mikor beindítod, de hát most ennyi állás, indítgatás, tudod, próbálkozás után, most mentünk vele 30 kilométert, eljöttem. Gondolom, most nem indul, mert már elkezdték egy szétszedni. Nem, már szétszedve, persze. De hát majd... Majd. Beindul. Most már járnia kell, mert mit csináljuk, úgyhogy... Nem mondhatom másnak, hogy... Jó, mit kellett vele csinálni? Mit kell vele csinálni? Mennyibe kerül? Mondjuk számokat. Jó. A vezérlés az van, lehet kapni. Hát van, szerintem így ez anyagilag, mondjuk így a vezérlés, szett 400-500 ezer forint körül van. Szerintem körül. Három évente ezt rá kell szánni. Rá. Hát meg az olajak, ez az amaz. Hát azért egy ilyen műsor azért ez alulról veri a milliót. Szóval, hogy megcsinál, persze. Meg hát ki tudja. Szóval ez a, hogy kiveszed a motort, meg nem veszed ki a motort, így nehezebb csinálni a vezérlést, de ha... Viszont munkaórával meg... Figyelj, az a baj, tudod, hogy ilyenkor, amikor egy ilyen autót, amit nem ismerünk, gazdája picit használta, utána tulajdonképpen több mint egy éve áll, ha elkezdünk kiszedni belőle egy ilyen fődarabot, bármi lehet. Hát meg csövek, vákum, összerohadt hollanderek, stb. Az. És azért egy Ferrari-nál le tudnak kérni egy hollanderért, hiszen 50 ezer. Lehet cserélni így is a vezérlés, csak szopóbb. Szopóbb, igen. Igen, de úgy voltam vele, hogy nem tudtam még használni sokat. Csináljuk meg, hogy menjen vele. Mennyi benne a méter hivatalosan? Jó kérdés, nem is tudom. Mert igazából nem néztem, nézzük meg. De ez... Hopp, vigyáztam. Ha? Ugye? Igen, a kis zsigulin is volt ilyen, nem? Igen, nézzük meg ezt a széles küszöböt. 49 ezer. Az nagyon semmi. Az semmi. Az még egy Ferrari-nek is. Az a kis... Azaz. Az karbonó. Hát de csak A-karbonó, mert amúgy... De... Mert alumíniumó, amúgy. Igen. És itt az a kis csoda. Hát mindjárt megnézzük. Ő a rüki. Igen, a kis... Csücs ide be, és akkor végig tudod nézni, szóval azért ez... Na jó, hát most így könnyű vele kiszállni, de... Azért hogy menjem? Te már látod, mert igazából így kezdődik. Itt kezdődik a maga, a kis monokok, amibe ülsz. Azért megérkeztünk, hallod? Na. Ugyanez az összesbe. Ültem F50-be, F40-be, mindegyikbe ide kell tenni így a lábad. Örülj neki, hogy nincsen kéziváltód, mert így ülsz sréhen. Hogy itt van a gázpedál, látod, úgy is van kialakítva a fék, hogy elférjen a lábad, mert így nyomod oldalról a gázt. Így nem tudod. Ez pont azért, mert előre felé rettentően összeszűkül az egész. Hát jön be a dobbetét, igen. Jön be a dobbetét, és igazából, ahol a kuplunk van, ott van a lábpihentet. De ez a haláldráma, tehát tényleg az, hogy rá kell kényszeríteni a lábat, hogy oda rakd, mert itt volt a... Belőször beleültem, itt volt a számba a térde, mondom, hogy milyen szar! És akkor néztem, hogy hol lehet rakni. Igen, oda. Az egész egy kis gördes. Kézifék az jó helyem. Mi a legnagyobb poén? Figyelj, ez egy kicsi autó. Fölhúzod. És vissza tudod tenni, ez a biztonsági kézifék. Igen, meg hogy vissza tudja, be tudja szállni. Hát nincs itt az én most találkoztam vele a Csikósék lakóbuszán, amikor a portján voltunk, ugyanúgy. Ugyanúgy kiengeded, akkor most ki van engedve, amikor behúzod, vissza tudod igen. ütni. Igen.
Jó, hát azért... De egész rendben nincs van. Nincs úgy gond. Takarítás, ez és hát azért... Mm, nézzük már meg, hogy az a szám, az, hogy 100 × 100, az 10 000. Igen. Az azért vigyáztam. És 9-nél vált el. 8800. Jött. Azért... Ugye? Ott váltja el az automata, ki akarod húzatni. Vétek nélkül. Igen. Hallottam róla. Meg mondjuk szerintem az sem... Itt nem tudom is ennek hol van a vége. Hát 270 körül. Igen? Aha. Hát jó. Dani, jó, ez annyira kell. És nincs túl spilázva, van? Nincs, a rádiót akarja még gyárira cserélni, mert az ugye nem az. Hát az kéne is. Hát az üzenem, persze, hogy... de... Átveszem 3000-é. Nem, ez kazettás. Gyárik, az is kell. És akkor megérkeztünk ide. Sportmód. Ködlámpa. Ú, és ragad. Halljátok? Mindegyik ragad. Ez a korabeli probléma. Mindegyik ilyen ragacsos. Ugye itt kapcsolod a rükit, de előtte üresbe kell tenned úgy, hogy meghúzod a két fület. Egyszerre a két egyszerre a kettőt. Ú, nézem, milyen szép orrámmal. Laci tokattam szülőnapon. Az anyja úristen. Itt kikapcsolod a kikapcsolni valót. Igen. Hogy ne zavárjon. Amúgy, ha elmegy, akkor nagyon elment. Ezzel vigyázni hát kell. Hát ez majd is ugyanaz, mint a 911, nem, hogy hátul van a... Ez rosszabb, mert a középen van. 911 az, na majd meglátjuk. Itt is egy kicsit meg van fáradva ez a fólia, amire rá van nyomtatva. Ez igen. Tipikus. De figyelj, kapcsolódik. Igen, tükörállító. Ez a tükörállító, ez a Ducatóban ilyen. Igen. Tök rohadja, meg az... Hát meg a fia... Ó, Pininfarina. Ez is a 456-ban ugyanez. Egyébként a elemek ugyanazok, szóval nagyon sokat nem akartak. De nagyon fontos, hogy dohányzás az legyen az olasznak. Igen, mert az úgy cool, nem? Hát egy kis küllőkulcs ez az. Azt igen, a lovacska. Nem kell bicska, csak ló legyen rajta, tudod? Meg itt van egy légzsák fedél, ami nem azért ilyen, mert kidurrant, hanem azért, mert máshogyan van ragasztva, meg másra van ragasztva, mint a műszerfal maga. Kesztyűtartót, azt ne keres! Nem, de hát egy... De az nem itt, ott van, mi? Hanem itt. Igen, és azt tudod mi az? Igen. És tulajdonképpen a szemüvegedet tudod betenni. Meg a bankkártyát, de hát mi kéne még egy Ferrarihoz, nem? Várjál, figyeld, itt ilyen csodák vannak. Na ezt nézd meg, papa. Ne. Ladának meg ne, volt? Ne, bassz, motortérlámpa. Az, szerelőlámpa. Azt a kura! Lovacskás. Na. Zsiguliba volt még hasonló, emlékszel? Csak ott nem ló volt rá, hanem vitorlás. De menő! Na azért ez... Azért mondjuk az is sokat elmond, hogy add meg hozzá. Hallod, mikor lerohadsz ezzel éjjel, nem? És van egy lámpád az, és akkor mész hátra. Igen, és akkor mi a cél főnök? Luigi, mit csinálod hátul? A 40 szelepes V8-szal, amiben van pajszerolva. Maximum azt tudja meg, hogy honnan folyik. Igen, az, hogy hát benne van a motor. Ez tényleg ilyen mély, nézzétek éppen a félrekezem. Az a tök jó, hogyha hívod a trélert, akkor bárki ezt nem szedi föl a földről. Hát nem. Igen, itt ez még majd egy kis izét várat magára, mert kis kulcs, kis izé. Hát ezek nem fog tudni bezárni. Nem? Hát nem, mert a kallantyút még meg kell javítgatni. De mindegy, ez nem érdekes, hogy a francban. Nem érdekes. Úgyhogy... Előre lehet dönteni amúgy, mert igen, itt is vannak még dolgok. Tudod mi van itt amúgy? Itt, meg mögötted, itt vannak a motorvezérlők, a motronik. Itt meg van a váltóvezérlő. És ennyi. De ez is bőrös. Nem, nem csak úgy, hogy nem látjuk azt, akkor nem kell bebőrözni. Nem, azért meg... Szóval nézd meg ezt a varrást, úgy végig, meg mindent szóval. És ott bent van a létgyűjtő. Oda tudsz még tenni egy összegyűjt de ez póló. A, de nézd meg a szélvédőt, én ettől feszültem. Gyönyörű. És figyeld a fűtőszálat benne? Benne van a fűtőszálat, az meg függőlegesen. Azért azt nem szeretném, hogyha... Ha na most, értem én. Hogy kiolvasott? Hogy kiolvasott. Hogy van, hagyd van vissza, de tényleg. Na van olvasólámpa, hát van. Mi van vele? Főnök, hátulról, hogyha lerohadtál, addig olvasgatni akár, aztán amúgy nem szoktak ezekre lerohadni. Nem, egyébként szerintem nincsen velük ilyen, meg ezzel sincs ilyen probléma. De hát lovacska mindenhol, tudod, küszöbb, alatta, ott is. És nézzétek meg, hogy itt van ugye, ez már a külső karosszéria, itt. Ez acél. Többi meg alul, ami rajta van, és itt vagyunk bent. Azért elég jó védve vagyunk, mert ezt a küszöböt nem a lepkék hordták össze. Oh, csomagtartót megnézzük? Elől a csomagtartót. És tudod, a híres bukólámpa. A bukólámpát ezt tudjuk is kapcsolni. Ki segítsen? A bukólámpát ezt tudjuk kapcsolni, mert áram alatt van a kocsi. Elméletileg igen. Na várjál, bedugom a kulcsot. Csak rá ne indítózzak, mert akkor baj van.
Aztán van ám, nem lát. Már benne az aksi, ott az új. De vedd el a gyújtást, csak majd nyitva marad. Ja, így. Na, hát tényleg. Látom, úgyhogy hagyd rajta a lámpát. Akkor vissza kell. Már csak az egyik van felnyitva? A parkoló. Egyik megy le, ja, a parkoló, igen. Nem, majd mindjárt megy, nézd meg szemből. Meg majd lekapcsolom. Jó. Gyönyörű, a bukólámpa az nagyon, nagyon nagy flash volt. Oh, de szép ez. Hát az annak idején az egy... Nem is tudom, mi volt még ilyen híres bukólámpa? Hát 928-as, MR2, volt sok, Lamborghini kuntás, minden. A bukólámpa az menő. Jaj, de cuki. Azért ez aksia meglött, úgyhogy azért is az egész. Na mindjárt, most jön az, hogy figyelj, most kacsintok vele. Hopp. Van még mit foglalkozni. Ez ennyire méltatlan, segítsük már neki lecsukódni. Mindjárt megoldom. Az a baj, nem baj, hát nincs itt soha nincsen baj. Figyeld, a... Van kis pumpája neki. Meg egy kis tekerőke, és akkor így rátharap majd mindjárt. Így mind le, ugye, hups. Be kell ezt egy kicsit tüzelni. Azért van tekerőke, ott van benne a motor, és a tetejét tudod tekerni, hogy le tudjon menni. De hát majd mindjárt leugrik, és leharapja az ujjamat, tudod. Igen, ne akarja. Addig nézzünk szét. Igen, kattingat itt, kattogar elé, meg mozog a motor, itt találjuk a CD-tárat. Amúgy is szét kell szedjük. Mert... Gyök, nagyon könnyen ki lehet szedni ezt a CD-tárat, azt most látom, hogy szélesebb idáj. És tudod mi a legjobb, hogy itt, ahova már nem látsz le, ott lenn, ott látod a Varta feliratot? Igen. Ott van lenne az akkumulátor. Ott az akkumulátor. És ott az új. Ugye örülünk? Oldalról kell hozzáférni, gondolom, nem? Meg, vagy valami. Meg nem mondom neked, itt még nem jártunk, most így letom csekkelni. De amúgy van egész jó csomagtartója. Igen. Egész jó csomagtartó. Vannak egy kis díszléc, ez meg az. Klíma. Figyeld, ez egy tök érdekes dolog. Le tudod nyomástalanítani a klímát? Nem, ezt tudod micsoda? Áramtalanítod a kocsit. És az másik Ferrari-ban 450-ben is van, tehát hogy tudják a... Ez ne fogja szívni az akkumulátor. Ezt szépen lekapcsolod, és nyugodtság. Nem tudom, hogy... Mert látod? Amikor nem tudsz áthidalni egy problémát, mert képtelen vagy rá, akkor találsz egy másik megoldást, amivel eltűnik a probléma. És nézd meg, hogy már... Le is csukodod. Ja, hazaérsz este egy kis gyakorlat. Na ez is jövő. Nem, ez is ez műanyag. Műanyag. Ez műanyag, barátom. Gyönyörű. De azért nézd meg, itt kis patent, lovacska, minden le van burkolva, minden meg van csinálva. Figyelj, valaki ezért kifizette egyszer a nagy pénzt, azért ez nem volt. 89 ezer font volt az induló ára ennek az autónak, ezzel a váltóval még jóval drágább volt, és ez egy késői példány. Hát Zoltán, mutassuk meg még a kipufogót. Ugye ez kerül majd rá. És itt a tank, és csak ezt a csodát, ahol a fejed volt benn. Igen. Ennyi. Most ez így. Ezek mutatnám, hogy minden milli köbcentét ki van használva. És hővédelmet azért kapott, igen, a tank. De ez is valami ilyen kis... Nagyon könnyű alumínium. Alumínium. És le van fújva. De hát itt meg a kipfúvó. Egy kis... Figyelj, ez elég szép munkának tűnik. Igen. Ezt még... Annak idején, azt hiszem, hogyha jól mondom az árát, valami... Ez lehet borla, tubi, akármi, nincs ráírva semmi. Nincs. Amúgy lehetett hozzá venni Ferrari, aki versenyezni akart vele, lehetett hozzá venni Fiorano pakkot. Kézzel el. Ó, Ferrari dobozos, jó, mikor meghozzá az Unix, de nagy az öröm. Igen, de nem ez. Ez nem az Unix hozza. Nem, ez nem. Itt vannak jó kis feszítő patron. És akkor... Jó, azért cikszem szerint ne keressére, hogy miben van még ilyen. Mert biztos, hogy van. Miért, bukató volt? Azért vigyáznak szerintem, hogy ne legyél okos, tudod, mert... Görgő? Nem, az nem. Is egy feszítő, mert a kétoldali feszítő különbözik, itt egy görgő. Azért, na, nem karrierira, figyelj. Uh-huh. És akkor amúgy lehet, hogy egy tök simán lehet, ritmóba is ez egy akármi. De hát a Ferrari-ba Ferrari is kell.
Légszűrő, lovacskás. Amúgy ezek, nem is tudom, Németországból érkeztek? Németországból jöttek? Mm. És ufi. Figyelj, ezt meg tudod venni, ufiba is biztos vagyok benne, lovacska nélkül. Csak nem lesz lehet a ló. Nem. Most figyelj, Zoltán! Legyen tánc? Legyen tánc! Összerakjuk, megcsinosítjuk. Kipróbáljuk. Igen, és akkor... Kell ez, figyelj, ez jó. Ez, na. Ez jó lesz, ezzel. A hangját én már hallottam, hát ezt hátra is kell tenni egy mikrofont. Odébb lehet vele állni. Duzzogva. Na hát folytatjuk innen. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok ugye a szombati leves meg a második között. Sárga leves, lapos hús. Sárga leves, lapos hús. Az. Jelentkezünk még. Sziasztok!